Ebben a mai videóban Free Fire-ezni fogunk, és most 1v1-ezni fogunk. Utána megyünk hide and seek-ot, és utána még parkourt. Sziasztok srácok, én Hedi király vagyok. Lépjék ki lekrám. Igen. Ez az én ID, mit van? A új ID, akinek kell, én vagyok Hedi király, 61 level is vagyok. És annyi, amúgy ha kell, akkor fogadni vagy nem, annyi. Na jó, mehetünk. Ja, amúgy a tesóm Naruto Kristóf, 10 éves, én meg Hedi király, 14. És ebben a mai videóban együttjezni fogunk a FIFA érve. Hú, ez igaz, nem tudom, kis durva mese lesz. Hát durva lesz. De. Na jó. Első meccse akkor legóver, oké? Oké. Jó? Oké, ez szép volt azért tőlem. Ez szép volt tőlem, hogy elsőből. Hedi. Amúgy ez nem volt rossz. Most mi van? Mi van? Igen, hát akkor várj ki, de ne várjál. Ez most komoly? Mi? Ez most komoly? Hát nem mondtam, hogy jöhet volt. Hát de várjál, mondtam, hogy várjál, mert jó, mindegy. Jó, gyere, bocsánat. De... hát semmi baj. Jó, gyere inkább. Gyere csak Sati. Na jó. Vagy nem tudom. Van? Van. Kellem meg bármival. Jobban játszom. Nem játszom ki. Gyere. Hú, ez jó heti volt. Alig várom a hide and seek-et. Ugye, hát a hide and seek tudod, hogy a bújócska. Alig várom, hogy kilőjem a... amúgy srácok, még egy videó lesz felrakva, és ott már bújócskázunk. Vagyis ebben a videóban fogunk bújócskázni. Egyben. Az 1v1-jel. Most bármivel lehet menni? Nem tudom már, hogy igen. Ja? Falazik. Jó, megértem az évan, de ennyire ne. Erre lehangítom egy kis telefont, hogy halljanak minket. Ne, gyere elő, hol vagy? Ne! Ne már. Ez komoly. Amúgy ez mi ez a izék? Tanjuro. Hát de hát itten vannak onpuncs. De megnyomtam és nincs semmi. Hát azt nézem, mondom, mik ezek? Emótok. Lehet valamit lehet kezdeni velük, de még nem lehet. Azt a mindenit. Azt a... de nem már, jó, haltam. Ja. Úgy minek állítod be ezt a dolgét? Amúgy is megasz egy kis perc. Mikor beléthegyizett? Hát igen, mert hát ez azért van, amikor én most egyből meghalnék, és könnyű, hogy ez még 3 másodpercig tart engem, szóval most 3 másodpercig még van esélyem téged lelőni, de az már nincs, hogy lelőjelek, mert nincs annyi idő. Ha lenne ilyen 10 másodperc, az még az jó lenne, de... Ne, gyere ide, hol vagy? Na, itt van. Hát de kár nem tudok jó hedizni. Ne. Kiestem a pályára. Kiesett a pályára. Hát ez lehetetlen. Gyere ide. Ez lehetetlen kiesni. Hát jó. Látszik, vannak egy kicsi hibák ezen a pályán is. Gyere. Hogy estél ki? Rámentem a földre. De úgy jogos, mert ha rámugrasz, akkor ki tudsz.
De nem is ugrottál rám, akkor nem tudom mi lett. Azaz! Szép. Jaj, ne, 7-kör is te győző. Hát ez Finálé. az utolsó. Hát igen, az a kar. Nem már. Jó, gyere. Hogy is nem kell értem. Hát nem tudom. Vannak ilyen bugok, hallod? Haj, de miért nem tudok gyerünk! De ne! Ne, gyerünk be! Aj, nem már. És én nyertem. Na jó, menjünk legyen szík. Most abban a mai videóban láthattátok, hogy jó játszok. Amúgy ha ki akar elfogadni, és ha ki akar nem. Tanulj meg először magyarul beszélni. Hát tudom. Na, csináld én kell. Ne várjál. Ouch. Várjál, most csinálom. Ne indulj el. Jó. Hide and seek. Így. Ne jó, várjál. Hívja be. Most. Igen, köszi, hogy behívtál. Szívesen. Akkor csináljad a vonat, kérlek. Most. Várj egy pillanatot. Oké. Gondolom. Gyerünk. Na. Jó. Reddit-ben. Szerintem... Vannak ilyen skinek. Van ilyen. Még csak ketten vagyunk, nem tudom miért nem jönnek be. Jó. De úgy nem hatom kéne menjünk. Hát de, csak még nem jöttek be. És akkor így hogy lesz? Nem tudom, Annyit mert te nem várod. addig benézek a forgatóba. Jó. Amúgy srácok, én inni mostanában ezzel a somnak a telefonján mutatom, még már kikaptam inni azt is. Amúgy az jó. Hát de nem kaptam ki. Amúgy az online nem is kéne, hanem a skin. Ez. Á, nekem megvan. Az is. Nézzed, látod? Csak én diáért vettem meg régen. Na jó. Nem tudtam, hogy most ingyen be fogják adni ezt a skint. De miért nem indul már? Nem indítsak. Akkor menjünk polkót, mert nem indítsak. Nem már. Hát Menjünk még egy vélt. Tényleg. És hogy azt mondja. Na jó, várja. Na várj egy kicsit. Na jó, várja. Na várja. Én add ide. Menj hát. Na most nem sikerül. indítsad. Hát most nem tudom, ez jobb lesz, de kérlek szépen, most én akarok győzni. De mindegy. Alig várom. Jó. Mi ez a ruha? Szítom. Nem tudom. Nézzük. Ja, nem bírtam valami fegyvert. És... Akkor levóver. De nem bírok De én. várj egy kicsit. Ugye nekem is. Hogy elég van? Én nem bírok. Ott van. Én eddig nézek valamit, jó? Jó, falam az van, szóval Várj indulhatunk. egy kicsit. Nem, indul. Indul. Nem érdekel, indul. Nem várunk. Várj egy kicsit. Jó, várok. Jó. Most. Az előbb jó kérdiztelek. Ajaj, mekkora eddig. Nagy volt. Nem állt. Gyere ide.
Ne. De gyere ide. Ne. Ajaj. Ne. Gyorsan kell éreztem magam. Ja, nem, felélesztettem. Hát ilyen sem láttam egy bükkelélet. Hol vagy? Ne. De már megint hedit kell adjak, vagy máshogy nem tudlak legyőzni. Másképp úgy tudlak legyőzni, ha csak bevállok. Mármint így. Ne! Gyere, ne! Teddy. Azt kiveszem ezt a pajzsot, mert nem Ugye tudom. de szólsz? Bocsánat, szólj. Kicsit Ajj. Ezt. Jó, mindent vettem. És akkor egy Hedi. Várjál! Bocs. Most felkérdeztem magam, várjál, meg Jó kis Hedit adtam most. Amúgy látod, 14 megkétem van. Nekem 30 ilyen valami felszívó. Olyan meg. 15 megkidem. Ne. De nem áll, ez nem ér már. Milyen Hedit kaptál? Egy Hedi. Hát, nem azért hívnak Hedit irányba. De ezeket miért nem lehet használni? Ezek mik vannak itt? Nem tudom, valami ruhákat mutat. Ez valami. Megengedsz, hogy... Hát igen, már régen még kipróbáltam, bocsánat. Ruhákat. Még a skineket. És akkor még mentek. Most nem tudom. Ne. Mi van, tesó? Majd menjünk Stumble-gal? Nem tudom. Hát nem. Kis régi. Jó. Stumble-gal. Már rég játszottunk. Jó kis Blockdash. Egy Blockdash Endless. Ajjaj, de jó tud. Vagy ki tudunk ugrani mind a ketten? Azt akarom. Várjál, van egy ötletem, melyik harcoljunk itt ellen? Állj csak ide! Hát csináld így a faladot. De nem, úgy tudod csinálod. De nem, de... Várjál! Ugrottál. Ne lőjél! Kijövöm. Figyeld. Teddy van. Neked, nem tudom, hogy átér, de... Így. Átér? Akkor le tudsz jönni, jó, itten harcoljunk arra. Várjál, én leszem fejmagam. Minden fel van töltve? Vajon nekem még nincs. Jó, mostan. Na jó, itten jobb harcolni, mert nagyobb a hely. És még jobb is. Gyere. Úgy itt van egy jól láttam egy kocsi gumi van. Úristen. Ne. Hú, ez lehetetlenség. Így tudni hedizni. Ezután nem tudom, menjünk valamiből. Nem tudom, miből menjünk, most komolyan. Hol van? Megyünk úrra oda. Nem tudom, szerintem... maradjunk itt. Igen, hát sok idő lenne azért. Nem akarom, olyan hosszú legyen a videó. Érted? Nem tudom, azt hiszem hány perces lett, de nem már. Én léptem. Ez mi? Amúgy vedd ki ezt a skint, még akkor nem szeretem, mert kicsit többet maradsz, és amit ha nem is lőlélek le, érted? Végre melyik a skin? Hallod? What? Az tudod skinelni. Ez a legutolsó. Hát a legutolsót kell nyomni, vagy nem tudom már. Persze én most nyomtam a legutolsót, és akkor menj. Most nyomjál ruhára. Hát ruhára? Legyen a kézen. Nem lesz ott szézen 20. Nem, mert nem tudom. És mind... De nem, én nem jártok. De mi ez? Hogy? Hogy fog hedízni? Hát megértem, tudsz hedizni, de ennyire jól. Jó, be kell melegíteni. Jó. Úgy sem versz. Soha nem versz. Jó, mindegy.
Egyszerre tudsz már lőni? Hát nem tudom. Jó, ez egy jó kis edi volt. Azért. Tapsra méltó. Gyere ide, és megeszlek. Hoppa. De mit forrazol annyira? Gyere, hopp. De gyere ide, te nem éleszted magad. Nem. Ne, de nem faladok lőjem. Azaz! Végre egyszer előttél. Végre! Örülök most. Láttátok, srácok, hányszor leüttem? Igen, ötször. De? Egyszer. Azaz megint tudok skinelni, juhú! Gyere, Ne lőj le! hát gyere akkor. Akarok skinelni, yes! De most megint nem megy. Ezeket miért nem tudom skinelni? Jó, mindegy. Vagy én vagyok on kuncsman. Gyere ide! Egyszer megütlek percét. Jó, gyere ide. Jó, most én vagyok on kuncsman. Gyere ide. De ne! Jó, azt már mondjunk, hogy te győzted. Hát úgy ő győztem, és mondhatod. Hogy nem mondjunk rá. Te sem vagy nagy valami. Jó, mindegy. Egy folytában. Csináljunk szerintem a parkourt, Na várjuk. várj egy kicsit, miért csinálunk, melyik hívtalak be? Akkor És várja. milyen be? Nem tudom, ront valamelyikbe. Várja. De tehát arra az jó. Krisztián, tedd már jó pályára. Várj egy kicsit. Jó parkour. Várjál, Nem tudom mikor. most csinálom. Zen. Gyerünk már. Szálljunk. Bocsánat, most itt a Sprite-ot. Jó. Spritet. És ez jó pálya? Ez jó pálya szerinted? Nem tudom. Hát én is azt kérdeztem, ez jó pálya? Igen, szerintem. Mehetünk? Igen. De ne legyen, azért most siessünk, mert nem lehet olyan nagy videó. Most hosszú, Aha. érted? Hát jó. Hát most ilyen fél perc. Gyorsan. Minimum egy ilyen 20 perc. Mi van? Ez könnyű. Ja. Csak a hazakönyv kell ugrálni. Mi nem akar rámenni? Azért, mert még nem indultunk el most. Most kell. Úgyis nem fogok győzni most. Úgy elkezdek futni. Jaj, te mi? Jó, hát... Jó nagy a perc. Vagyis én... Igen, perc. Na végre gondoltam a lilára. Látod? Legalább itt meg lehet halni. Hanem úgy. Jó Istenem. Nem mint az előzők. Nem lehet semmit csinálni. De lelökti, hallod? Én. Igen, te. Hogy? Fel akartam ugrani, és te miattad nem bírtam. Én ma itt vagyok. Hé, várjál meg Hát akkor. te mondtad, hogy level. Hát, jó, ne várj meg. Ne várj Én ma meg. itt vagyok. Valami... Én is itt de Én még egyszer sem haltam meg. nem haltál meg, ugye? Amikor? Ja, egyszer. Jó, utol kell érni. Ezt a hazudóst. Mi a hazud? Az előbb hazudtál, hogy egyszer sem haltál meg. De ne, most te itt tartasz. Te múltól érti? Igen. Azt hiszed azért olyan rossz parkourista vagyok? Ah. Jó. Jó. Ja, ez nagyon jó. Ez valamilyen zenélő, valami csoda. Jaj, már megint visszaemlékszem még régen. Ne! Te Nem gyerek. löktelek, nem most tényleg. Nem. Igaz nem löksz meg, de akkor várjál meg. Jól láttam, várjál meg, kérlek. Kérlek. Hát gyere.
De amúgy innen nem lehet átugrani erre? Én nem is akarok. Hát én sem akarok annyira csalni, de az valami rövidítés. És nem mondanám az csalásnak odáig átugrani. Gyere már. Arra azért nehéz. Gyere már, nem akarom amúgy hosszú. De tudod mit? Ne legyen hosszú. Mindenki egyedül van. Most egy. Azért parkour. Hogy egyedül vagy. És ellened van egy gyerek, aki nagyon jó parkourozik. idegesítő volt. Úristen. Mi? Ne. Jó. Lássátok az utalommal. Ja, ellássa. Amikor rage gémek vannak, akkor utálom. Ha, tiszta olyan, mint az Zone. Csak annyi, hogy az Zone felfelé kell menni, és utána még egyenesen kell. Drága jó. Nem, de ki. Azért fix utolsó ugrásom kellett volna. Hát nekem még csak 3 ugrás kellett volna, most megcsináltam volna, de rage game van. Halljátok. Jó. Jó. Ne. Jó. Várjál. Jó. Nem szabad megvárni. Tudom. Mik azok? A gombak. Úristen. De nem akar ugrani már az elsőre sem. Hát akkor te valami nagyon jó tudsz. Én most tudtam. Nem érdekel. De nem! Halljátok? Jó, nem érdekel. Most... De. Halljátok, most mit csinálok ezzel a gombával? De ne fogass meg. De most mi lesz? Hogy ide ugrani? Hát ott te látod ezt a sárga gombát? Ja, ma igen. És akkor oda a pirosra, és akkor úgy. Na jó, ez könny. De ebben mi volt, hogy nehéz a gombából? Nem tudom, de nekem olyan nehéz volt, nem akart ráugrani másra. Jó? Akkor oké. Most jönnek ilyen asztalok. Hogy ugorjam hát? Könnyen. Vigyázz, már valahol lesz ilyen fejes, hogy beütök a fejet. Jó, Ja. De ez mozog. Ajaj. láttam. Jó. Hol vagy? Hát én itt vagyok valami kacsáknál. Mi? Kacsáknál. Nem tudom mi ez. De nem akar ráugrani. És hát nem az én bajom, bocsi. Így vagyok. De kéne, jó? Azt hittem az a... Mi? Szia! Szia! Köszönöm. Neked. Hol Látlak. vagy? Itt vagyok, szia! Na, az tényleg könnyű. Ez tényleg igen, ami én vagyok. Itt van még könnyebb a szökőkútos. Várjám, ha meg. Nem Ez mi szabad. mozog? Hát kicsi nehezítés. És nem akar ugrani, mert ideges van. És a legkönnyebb pályánál leesek, halljátok. Én Remélem, is ha van, megkössem a telefon. jó rage game. Elkezdődik a... De a legkönnyebb pályánál meghalok, jaj. De jó amúgy. Úgy szeretem a parkour. Én is, de Azaz. nagyon ideges. Jó, azt hiszem én fogok győzni, nem érdekel. De ne, Te ma hol vagy? valami házoknál, valami ilyen roncsházoknál, vagy mi az. Hát igen. Már itt vagyok egy alagútba. És hát is sietek, hallod? Hát jó, de én is csak baszakodtam annál kis szarnál. Mi? Vaj, vigyázz már. Azoknál a forgó dobozoknál. Hát de vigyázz, mert tudod ebben a nagy alagútban. Ne, labirintus. Ajaj. Itt Jó, ez a alig. szökőkúton kell? Igen, de Én úgy csak itt vagyok. úgy vigyázz, hogy abban az alagútban labirintus van, és jó nagy, de megkaptam. Hol vagy? Ó, jaj, elkezdődött Mik már. ezek a dobozok? Ja. Valami kis ház. Ja. Másra kélek. Most ezen átmenjek, örülni fogok.
Utolsó, szinte utolsónál voltam. Jó, így kéne, de nem, ide kell. Az mi? Nem Itt tudom. merre kell menni? Nem tudom. Ja, igen, arra. Bocsánat. És itt? Itt azt hiszem, Jobbra, előre, jobbra vagy balra? előre szerintem. Hát te kell tudni. Hát én nem mondhatom el. Én csak azt Hát mondhatok, az hogy magas. szerintem. Én nem tudom, hogy elmondjam. Te kell kitalad. Amúgy nem volt nehéz annyira a labirintus. De ennél lesz egy pár helyen. Innen át kell menni? Vagy nem? Amúgy esküszöm, esküszöm, Nem van, hogy ide át tudnák ugorni, és egyből te tudnám vinni az egész pályát. Nem akarom. Hát na. Megtaláltad? Mik ezek a kukák? Rá tud ugorni? De messze vagy tőlem? Azt hiszem igen, nagyon. De nem tud ráugorni a gyerek. Hát én mennék. Na végre, köszönöm. Hallod? Igen. Vigyázz, te már itt tartasz? Hát Te nem tudod. Ne. Gyerek. Mi kettő kellett volna. Ja, te ott vagy nem onnan. lehet átugrani? Hát de... Ja, és át tudja ugorni. Ja. Te szorakodtál ottan? Hát olyan... Igen. De nem! De... Fú, tesó. Lát. Hát... Látod, hogy szenvedek? Mi ott van nehéz? Hát nem tudod... A gyerek felugrani. Ugorj már fel! De... Szia! Ez Ugorj miért ilyen már! nehéz? Nem tudom, nem akar... Kész. De ne! Kérlek szépen, ugorj fel, te! Nem tudom, mit adok neked, ha felugrok. De nem hallok, kikerült. Persze milyen messze voltál. Ne, leestem. Köszönöm, felugrok. Hé, ne. Azaz? Várjál. Nem szabad. De mi esik le? Honnan? Nem. Nem esek le. De nem esik le. Segíts. Így. Így. Na. Pa. De leesik. Na. Úgy megjöttem most. És felugrottam, és egyből leugrottam. Lásd. Na. És ez az. Jó, ez gondolom könny. Én vagyok a szerencsétlen. Nem a játék a hibás, én vagyok a szerencsétlen. Hát én vagyok a szerencsétlen, nem bírok átugrani. Nem, én Nem a karakter a hibás, vagy a játék, én vagyok a szerencsétlen. Nem a karakter vagy a játék hibás, én vagyok az most szerencsétlen, nem tudok parkorozni. De most beindultam, és akkor most legyőzöm. Jó, szia! Hol vagy? Itt vagyok. Mi? Itt voltam mellett. Nem álltam ott. Ne eslek, kérlek. És itt a portál. Yes! Yes. Nyersz? Nem tudom. Ugye nincsen második. Szint. Ha van második szint, én kirézselek. Egyből kilépek. Utoljára elrontottam, érted? Egyből kilépek, nem érdekel. Ne lépjük. Na jó, nem lépek ki. Minek jöttünk? Van harmadik szint is. Meddig? Halljátok már. Én mindjárt kilépek, annyira idegesítő. Hát azért az a neve, mert Rage Game, az a neve. De nem az, hanem utoljára elrontom. Hú. De még van harmadik szintje is. Hát valami, ez nagy valami lesz. Még van harmadik szintje. Ja. Amúgy kinek van meg a Stumble Guys-ban a beta? Yes. What? Ja, nincsen harmadik szint. Akkor mit hazudtál? Nem hazudtam, csak először azt hittem, hogy tényleg az van.
What? Te. Most hova kell menni? Amúgy ez neked nehéz volt? What the... Mi? Most meggyőztem. Jó, ott a cél! Jó. Ne, várj meg! Hol kell lemenni? Várj. What? Függ most paxok, mikor te nem tudod merre kell menni, és én Hát igen, én nem tudom tényleg merre kell menni. Mi van? Értem. Látod? Oh my god! Aj, ne. Nem. Óra át kell Jó, nem baj. Mi esik le? Ne legyek ideges. Mi van ott ilyen rossz? Nem vagyok ideges. Hogy innen kell kezdeni. Innen kell kezdeni. Jó, nem baj, innen kell. Már. Így milyen idegesítő játék. De akkor itten kell? De mi jó? Nem érdekel, meggyőztem. Én meggyőztem. Nem ér. Hát itt vagyok a cél előtt, nem tudom, hol kell bemenni. Már nem tudom, harmadjára menjek át ezen. Hol? Igen, átmennek a portálon, a drága játék ezt szereti, szivatni engem szeret. Hogy mentél oda olyan hamar oda? Ja, hogy a játék ennyire. Ne. Azaz. Jó. Értitek, srácok? Sziasztok, srácok! Ez a mai videó ennyiből állt. Köszönöm, hogy megnéztétek. Kommentbe írjátok le, hogy hashtag Krisztiánra elfogadjátok a Free Fire-ba, vagyis úgy mondom, akinek megvan ez a játék. És hashtag írjátok le, hogy Krisztián noob, azt írjátok le, és nyomjátok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Köszönöm, hogy ezt megnéztétek. Sziasztok!